szemed a becsapcsolat. Csak akkor innentől a szavai szavai. Szeretettel köszöntöm, önökkel szeretettel köszöntelek benneteket itt a Szemmelweis Egyetemen. Függeni Gergely vagyok, az Alumni Igazgatóságnak a szakmai vezetője. És a mai előadás előtt szeretném elmondani, hogy nagyon boldog vagyok, hogy ennyien eljöttetek ma. 3 évvel ezelőtt pont Márki Ádámnak az előadásával kezdtük ezt a havi jelleggel megrendezett előadási sorozatot. És azóta 3400 embert láttunk vendégül. Benneteket nem számolva, úgyhogy ez a szám megint emelkedett, nagyon örülök neki, hogy otthon hathatunk ennek a rendezvénynek. 2 dolgot mindig el szoktam mondani. Egyrészt az, hogy kérem szépen a telefonokat, mobiltelefonokat harcítsátok le, még ezt nem tettem meg. Illetve kérdésre lesz lehetőség, Ádámtól függően alapvetően az előadási idén szoktunk kérdezni, de például lehet majd tőle feltenni, mint a tőle kérdezni. Úgy átadnám a szót Márki Ádámnak, egy nagyon fontos témát hozott el ma, amit úgy gondolom, hogy itt a Szemmelweis Egyetemen a teljes mellszélességet tudunk képviselni, mert igazából az egész egészségügyi rendszerre kihatással lehet, és mondom, hogy nagyon fontos, úgyhogy fogadjátok sok szeretettel Márki Ádámnak. Nagyon köszönöm. Sziasztok! Én 3 éve voltam itt utoljára, és akkor is azt mondtam, hogy egy valamire nem vagyok képes magázódva előadni, és ez azóta se tanultam meg, úgyhogy megint tegeznélek benneteket, aki ezt nagyon megsértődik ezen, az utána idejöhet és jól lemagázhat, úgyhogy de egyébként így tegeződnék veletek. A családi körben tudják rólam, hogy miért kezdtem el ezzel az egésszel foglalkozni, de hát mivel kicsit többen vagyunk, hogy elmesélem nektek is utoljára, mert lehet, hogy már valaki több egyére hallja. Szóval én főállásban mentőztem az egyetem mellett mentő ápolóként, és így másod vagy harmadéves koromban olvastam egy cikket, aminek az volt a lényege, hogy egy német klinikán azt vizsgálták meg, hogy az első infarktusukon átesett mert úriemberek mit gondolnak arról, ők miért kaptak infarktust. És nagyon izgalmas volt, mert nem azt válaszolták, hogy azért nem magas a vérnyomásom, vagy nem magas a koleszterinem, vagy mert egészségtelenül táplálkozom, hanem kivétel nélkül szinte azt válaszolták, hogy azért kaptak infarktust, mert hogy nagyon stresszes az életük. És akkor kitaláltam, hogy megcsinálom a saját kis kutatásomat a mentőautón, úgyhogy onnantól kezdve, amikor fogtunk egy infarktusos beteget, miután elláttuk és beraktuk a mentőautóba, és zögykölöttünk a kórház felé, akkor az alkalmas pillanatban odahajoltam és megkérdeztem, hogy ön szerint miért kapott infarktust. Addig voltam én a szimpatikus srác a mentőegységben, tehát a tudományért bármit. És nagyon izgalmas, mert hogy teltek múltak az évek, és egyszer ugyanúgy fogtunk egy infarktusos beteget, elláttuk, beraktuk a mentőautóba, zögykölöttünk a kórház felé, és én megkérdeztem megint az alkalmas pillanatban, hogy ön szerint miért kapott infarktust, majd így rám nézett az úr, és hogy én ismerem magát. És kiderült, hogy őt egyszer már meginterjúvoltam az első infarktusánál, és hogy egyfelől rendkívül vicces, másfelől pedig azért szomorú ez a történet, mert hogy az úr az egy értelmes úr volt, nagyon hamar észrevette már az elsőnél is, hogy neki milyen tünetei vannak. Hamar hívta a mentőket, mi a magyar valóságot megcáfolva rendkívül hamar kiértünk, elláttuk a beteget, hamar közel lakott a CVC-hez, megtörtént a revaszkularizáció, megkapta a vérnyomás csökkentőt, a koleszterin csökkentőt, elment Füredre rehabilitálódni, majd 1,5 évvel találkozott megint velem. És én akkor elkezdtem azon gondolkozni, hogy itt valami nem jó. Tehát, hogyha az ember, aki megkapja a lehető legtökéletesebb ellátást, és mégis megkapja a második infarktusát, akkor valami nem működik jól a rendszerben. És akkor igazából döntöttem el, hogy inkább így a megelőzéssel fogok foglalkozni, először így a stresszkezelés, meg mindfulness témával, csak utána beleütköztem abba a falba, hogy tényleg nagy vállalatoknál, nagy felsővezetőket tanítottam erre a technikára, hogy kapcsoljanak ki, 10 percig csukják be a szemüket, de hogy annyira idegen ez a hozzáállás így a kultúránkban, a munkavilágában, hogy előbb-utóbb meg kellett alapítanom a fiúk a WC-ben meditáltak, de sokra vitték klubot, mert hogy egészen egyszerűen ezeknek az embereknek muszáj volt kiszökni a WC-re, leülni 10 percet, relaxálni, mert hogy máshol, tehát hogy nem fért bele a környezetbe. És akkor döntöttem el, hogy inkább egy picit ilyen szélesebben fogom ezt a megelőzést terjeszteni, és arról fog beszélni, hogy ez miért iszonyatosan fontos társadalmi szinten, hogy kezdjünk valamit azzal, hogy egyfolytában betegszünk. Na, és elkezdtem mindenfele tanulni, úgyhogy az volt a közben megnézem, hogy ez működik-e, és elvileg működik.
És nagyon jó. Szóval, és hogy a világban egyébként azt kell látni, hogy nem Magyarország az egyetlen olyan hely, ahol ugye betegedő és öregedő a társadalom. Ugye ez a fő probléma, hogy egyre tovább élünk, viszont nem csak az éveink vagy az életünk nyúlik, hanem hogy a betegségben eltöltött idő is. És emiatt van egy óriási nagy orvos hiány a 21. században. És nagyon fontos, hogy ez nem csak orvos hiány, hanem orvos és egészségügyi szakdolgozó hiány. Szóval az, aki itt van, és ápoló, mentőtiszt, gyógyszornász, bármi, az nagyon, ugyanolyan értékes munkája van, mint az orvosnak, csak most az egyszerűség kedvéért nem írtam le. És ugyanúgy megfizetik őt is külföldön, mint az orvost. Na, ugye vannak olyan tényezők így a világban, amik növelik az orvos hiányt, és vannak olyan tényezők a világban, amik csökkentik az orvos és szakdolgozó hiányt. Ugye az első ilyen, ami növeli, nem szeret engem ez a... Na jó. Az a gazdasági elvándorlás. Ugye? Tehát, hogy mivel mindenhol ez van a világban, az orvosok és a szakdolgozók oda mennek, ahol több pénzt fognak nekik fizetni. Ugye, adja a dolog, mit lehet ez ellen csinálni? Hát fizessünk nekik több pénzt. Ugye csak, hogy ez egy ennél egy kicsit sokkal, nem is kicsit, sokkal komplikáltabb kérdés. Most megpróbálom nektek lefesteni így a magyar valóságot. Ugye van a magyar közegészségügy, ahol fizetnek egy kicsit több pénzt, mint egy ideje, de hogy igazából óriási nagy különbség van a között, hogy mit mondanak a politikusok, meg azt, amit mondjuk én a saját bérpapíromon, vagy a kollégáim a bérpapírokon látnak. Ugye itt dolgoznak mindenféle emberek, dolgozik Ádám és Kristóf a mentős, dolgozik Anna nővér, Karesz a rezidens, és Márki főorvos úr. Ugye ők dolgoznak az állami egészségügyben. De mivel nem élnek meg ebből a fizetésükből, ezért dolgoznak az úgynevezett magánegészségügyben is, ami nem feltétlenül magán, ez lehet egy másik állami kórház is. Ugye itt dolgozik ugyancsak Kristóf és Ádám, dolgozik Anna nővér, dolgozik Karesz a rezidens, és dolgozik Gál főorvos úr. Ugye, mit tudom én, a rezidens dolgozik egy másik kórház sürgőségén, Gál főorvos úr egy szép irodában megvizsgálja a betegeket pénzért, majd utána megoperálja őket nyilván a másik kórházban az OEB terhére. A nővér dolgozik a plazmaferezis központban, a mentősök pedig, amikor jön a Schwarzenegger filmet dolgozni, akkor mozgóőrségben járnak. De hogy nagyon sokszor még ebből sem élnek meg, Márki főorvos urat kiírva, ezért még dolgoznak máshol is, ugye, tehát, hogy van még egy negyedállásuk, mondjuk a nővér dolgozik egy öregek otthonában, a mentős fiúk ugyancsak besegítenek egy másik kórház vagy sürgősségi osztályán. És ugye az a baj, hogy 3 órányira tőlünk, vagy mondjuk 10 órányira tőlünk, már vannak ezek a klasszikus demokráciák, ahol rengeteg pénzt fizetnek az orvosért, itt ilyen madárfüttyös szép kórházak vannak, kellemes környezettel, és ugye mivel ők is igazából versenyeznek egymás között, hogy ki tudja megszerezni az orvosokat, mert az orvos és az egészségügyi szakdolgozók mindenhol nagy értéket képviselnek, ezért hát rengeteg pénz van a rendszerben. Na most ugye, hát ezt így előbb-utóbb meglátja 4 hősünk is, hogy itt azért jóval kellemesebb életet lehetne folytatni ezekben a helyekben, ezekben az országokban, és ugye a klasszikus út, hogy elmennek. És ugye ez azért baj, mert tulajdonképpen ez a legrosszabb, ami történhet, mert ilyenkor nem 4 ember megy ki, hanem tulajdonképpen 11. Mert ugye mindenki más helyen is dolgozik. És ezt nagyon sokszor elfelejtjük. Tehát amikor 4 ember kivándorol ebből az országból, akkor ennek legalább 2,5-szerese megy el. Na, és aki már szemfüles, az láthatta, hogy miért óriási nagy probléma ez, és miért óriási nagy probléma, hogy 30 éve nem sikerült hozzányúlni értelmesen a magyar egészségügyhöz. Mert igazából egy ilyen olyan kettős csapdában vagyunk, hogy nem nagyon tudjuk megemelni a Magyarországon lévő orvosoknak a bérét, vagy akár a szakdolgozóknak a bérét. Miért? Mert onnantól kezdve, hogy elkezd több pénz áramolni a rendszerbe, hogyha ez a prezenter is így akarja, akkor előbb-utóbb Ádám és Kristóf a mentősök, Anna nővér, Karesz a rezidens és Márki főorvos úr rájön arra, hogy tulajdonképpen ő megél egy fizetésből. És mi történik? Hát nem mennek be dolgozni ugye a másik munkahelyükre. Innentől kezdve tulajdonképpen létrehozzák a magyar egészségügy legnagyobb virtuális kivándorlását. Tehát, hogy ez egy ilyen lehetetlen helyzet, hogy tulajdonképpen, mint társadalom, nekünk fontos az, hogy nem tudják megemelni annyira az orvosunk a fizetését, sajnos, hogy ne hagyják ott rögtön a magánkórházat, meg a magánrendelőt. Nyilván Márki főorvos úr ott marad, mert neki ez így tökéletesen jó, hogy ő kis borítékért beszélget a nénivel, aztán az OEB pénzén megoperálj. Tehát ugye szerintem jobb, mint az olajszőkítés, de hogy
Ezzel az a baj, mert ugye adódik a kérdés, hogy hát ha így megemeljük a fizetéseket, akkor majd az lesz, hogy mondjuk a másik rezidens, aki itt dolgozik a magyar madárfüttyös demokratikus kórházban, az majd hazajön. De hogy ők igazából nem azért mentek ki, mert hogy kevés a pénz, hanem azért mentek ki, mert hogy Márki főorvos úr egy ilyen feudális, hierarchikus rendszert üzemeltet, amiben nem lehet tanulni, csak betegeket felvenni, meg adminisztrálni, és segíteni azt, hogy ő minél több beteget meg tudjon operálni. És ilyenkor, amikor azt mondják neki, hogy jöjjön vissza, mert megemelték a fizetését, akkor igazából csak ennyit üzen Márki főorvos úrnak, és maradott. Nem beszélve arról, most már az összes haverja az MTA-ból is kint van Svájcban. Jó, tehát, hogy alapvetően ez a nagy probléma. Ezt keveri meg egy icipicit a magyar magánszektornak a fejlődése, de hogy csak megkeveri a lapokat, a leosztás nem biztos, hogy jobb lesz, mert ugye, igen, tehát hogy ez az alaphelyzet, és akkor elkezdenek gombamód szaporodni most már ezek a magánegészségügyi ellátások. Most már rengeteg helyre mehetünk el, hogyha meg akarjuk operálni a térdünket, meg hogyha tudom, szeretnénk ilyen ultrahangot, vagy tehát, hogy bármi. Tehát, hogy rengeteg magánegészségügyi központ van. Csak előbb-utóbb, hogyha ebben a pénz is meg elkezd növekedni, ez a prezenter még mindig nem szeret engem, akkor előbb-utóbb a közkórházból fognak átmenni a fiúk, és akkor meg ott vagyunk, hogy tök jó, hogy csinálnak rólunk egy szívultrahangot, de amikor összeesünk az utcán, akkor igazából nem lesz, aki megoperál a közkórházban. Tehát, hogy nagyon hamar el fogunk jutni egy olyan szituációba, ahol két lehetőség van. Az egyik az, hogy nagyon-nagyon sokat fizetsz, és kapsz a magánellátásban is ilyen komplex ellátást, vagy pedig nagyon-nagyon-nagyon sokat fogsz várni az államiban, mert hogy nem lesz, aki ott dolgozik. Úgyhogy ezért mondom, hogy egy kicsit ez a tegyünk pénzt az egészségügybe, meg emeljük meg az orvosoknak a fizetését, így hopp, az nem működik itthon. Kösz az eddigieknek. Na, tehát hogy a gazdasági elvándorlással igazából nem nagyon tudunk mit kezdeni, mert hogy mennek el, és ez nem valamiért nem nagyon akar működni. És a gazdasági bevándorlás az igazából az ugye nem működik, mert ez a Soros bácsi csak ilyen csúnya migránsokat küld, orvosokat nem. Szóval, hogy igazából mind a kettő egy ilyen szomorú fej. Nem tudunk vele mit kezdeni. Tehát, hogy Magyarország tulajdonképpen ezzel a folyamattal szemben védtelen. Mit tudunk csinálni? Ugye, sőt, mi az, hogy mit tudunk csinálni? Ugye az a baj, hogy aki marad, az emiatt még jobban szív. Mert hogy a betegedő társadalom, meg az öregedő társadalom az nem változik, csak ugye egyre kevesebb orvosra jut a rengeteg beteg. És ezért van az, hogy Magyarországon ma az orvosok rendkívül korán halnak meg. Nem tudom, itt van-e a Györfi Zsuzsa, de hogy ő ugye erről írt az orvosnő paradoxonról, ami egy fantasztikusan nő, és szerintem ezzel kéne felkelnie minden magyar embernek, hogy egészen egyszerűen az orvosok meghalnak idő előtt, és ez ugye megint csak azt növeli, hogy nő az orvoshiány, mert a betegek azok lassabban halnak, mint az orvos. És ez annyira nem jó. Na, de mit tudunk csinálni? Ugye képezzünk több orvost, adja magát a lehetőség, csak ugye az a baj, hogy ezt megint nem tudjuk megcsinálni. Egyrészt azért, mert nem férünk el, tehát ugye itt valami nagyon asszertív, hökös elnök írt egyszer egy fantasztikus levelet az egyetemi vezetésnek, hogy ne legyen már kötelező az évfolyam előadás, mert hogyha az egész évfolyamot lenne, akkor az ugye tűzvédelmileg nem oké, mert hogy nem férünk be az előadóba, úgyhogy ezúton is gratulálok neki, ha itt van. Másrészt ugye azáltal, hogy folyamatosan távoznak az orvosok az állami egészségügyből, a magánegészségügybe, ezért az egyetemről is mennek el az emberek, egyre kevesebben maradnak oktatók, ezekre ugye egyre több beteg jut, és amikor az ember már pisilni se tud kimenni napközben, és még a nyakára jön 15 medikus, hát az annyira nem vicces. Szóval tulajdonképpen igazából az említett okok miatt nem feltétlenül tudunk többet képezni orvosból, és ez megint csak egy nagy probléma. Úgyhogy hát ide is megy egy ilyen szomorú jel. Mit tudunk csinálni? Képezzük őket máshogyan. Na, ez már egy lehetőség. Például tök jó lenne, hogyha nem égnénk ki harmadéves korunkra, mert mondjuk, vagy másodéves korunkra, mert ugye ez van, hogy az anatómus, aki szerintem utoljára az egyetem legelején látott beteget, vagy közepén, az megmondja neked, hogy mivel te nem tudod kívülről nem tudom én hány csontot, meg ideget, te alkalmatlan vagy erre a munkára. És az ember úgy lesz hatodéves, meg rezidens, hogy már a hát a közepére nem kívánja az egészségügyet. Nagyon sokszor, hogy az én vagyok, ugye. Már nem beszélhetek más nélkül. De például nagyon izgalmas lenne, hogyha a hallgatókat, vagy titeket be lehetne vonni rendesen az egészségügybe, tehát,
hogy mondjuk dolgozni. Tehát, hogy én iszonyatosan sokat profitáltam abból, hogy ápolóként tényleg dolgoztam az egészségügyben, és nem az volt, hogy ott támasztottam a falat, mert senkinek nem voltam ott hasznára, hanem igazából fizetést kaptam azért, hogy megcsináljak valamit. És ez egy óriási nagy lehetőség, mert igazából ez nektek is jó lenne, hogy mondjuk titeket be lehet forgatni rendesen, tanulnátok is, és még pénzt is kereshetnétek vele. Vagy akár a tanácsadás részébe is be lehetne titeket vonni. Nem tudom, olvastátok ezt a HVG cikket, hogy sokféleképpen lehetne megváltoztatni az orvosképzést, de ahogy most működik, az semmiképp sem a 21. századra készít fel benneteket. Tehát, hogy például az, hogy az orvosi kommunikáció valahol az egyetem legelején van, ahol az ember még el se tudja képzelni, hogy milyen beteggel találkozni, mert egyfolytában anatómiás hullákat bámul, és csak azért jár be, mert kötelező, meg lehet, legalább lehet aludni, és akkor, hogyha ott alszol, akkor majd utána tudsz anatómiát tanulni. Ez nem a 21. századra készíti fel az embereket. Szóval igazából, ha azt nézzük, hogy mit tudunk változtatni, az akkor például egy jó lehetőség. Illetve ott van még az, hogy javítsunk a még itt maradtak hatékonyságán. És nyilván ehhez kell az, hogy legyen egy olyan szervezet Magyarországon az orvosok meg az egészségügyi szakdolgozók mögött, akik segítik az ő jólétüket. Másrészt meg, hogy ilyen egyszerű dolgokra is lehet gondolni. Például hoztam nektek egy videót, ezt múlt héten, két hete csináltam a Mentőn. Ez egy megyei sürgősségi osztály. Ennyi beteg van, én ott így picibe adagolom a tonogént az anafilaxiás betegnek, és várok a soromra, miközben ez van. És előttem a kollégák ott adagolják a morfin, nem tudom. Tehát, hogy van ott 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karton, és a bácsi egyedül pötyög. Tehát, hogy vegyünk fel egy titkárnőt. Tehát, hogy sokkal olcsóbb, mint kifizetni egy orvost. Tehát, hogy ilyen egyszerű dolgokat is lehetne, ezt levetítem nektek még egyszer, mert szerintem zseniális. De hogy szóval, hogy ilyet sokat látunk, nem? Tehát, hogy Itt pötyög, ez a szörny. És hogy ezt összeadjuk, ez rengeteg idő, és ez is csak növeli az orvosi hiányt. Na mindegy, lényeg a lényeg, tehát hogy az ellátás hatékonyságának a javítása az egy olyan lehetőség, amivel tudnánk mit kezdeni, az, hogy mindenképp adjunk az orvosoknak most rögtön így rengeteg pénzt, az nem működik. Na, és hogy ez miért nagyon fontos? Mert hogyha nem fejlesztjük a társadalomnak az egészségét, akkor mindent kidobhatunk az ablakon. Tehát, hogy ez egy öregedő és elbetegedő társadalom. Tehát, hogyha nem változtatunk ezen a folyamaton, és nem leszünk sokkal tovább egészségesek, akkor hiába okoskodunk, egészen egyszerűen a fejünkre fognak nőni a betegek, és hogy mindenkinek nagyon-nagyon rossz lesz a betegnek is, mert hogy nem fog normális orvoshoz jutni, és nektek is rossz lesz, mert egy idő után tényleg rossz kiégve dolgozni. És hogy egy ellenpéldaként Amerika, ja, ezt mindig elfejtem. Ja, és hogy a megelőzés az tényleg nem csak a szűrővizsgálat, mert most jelen pillanatban, hogyha Magyarországot így végigtolnánk egy ilyen szűrővizsgálat gépen, és kiderülne, hogy hány beteg van, akkor az így elég hamar összedönteni a rendszert, mert a szűrővizsgálat az iszonyatosan fontos, de hogy ésszel még most. Tehát, hogy a megelőzés az nem azt jelenti, hogy a megelőzés az inkább azt jelenti, hogy akkor működik jól a szűrővizsgálat, hogyha az derül ki, hogy mindenki egészséges. És igazából ez lenne a cél. Na, és hogy itt van példáként Amerika, ahol az orvosok évtizedek óta, legalább 10 éve biztos, hogy vezetik a fizetési listánkat, tehát hogy iszonyatosan sok pénzt keresnek. Biztos láttatok már hollywoodi filmet, ugye a hollywoodi filmekben ez ilyen klasszikus klisé, hogy mindenki orvoshoz akar hozzámenni, mert hogy annyira gazdag, és hogy jachtjuk van, meg én nem tudom. Szóval, hogy anyagi gondokkal nem küzdenek, meg nem ismerik ezt a magyar valóságból ezt a fajta ilyen egzisztenciális szorongást, amikor itt így számolod, hogy akkor még hány túlóra kell ahhoz, hogy nem tudom, be tud fizetni az adót. Szóval, hogy teljesen más. De ennek ellenére az amerikai orvosoknak tavaly a 42%-a volt kiégve, idén már a 44%. Tehát, hogy majdnem a fele az amerikai orvosoknak annak ellenére, hogy jachtjuk van, meg én nem tudom, kiégnek. Tehát, hogy a pénz az nem minden. Tehát, hogy annyi felelősség van rajtuk, annyi a beteg, hogy egyszerűen így elvesznek ebben, és igazából emellett a pénz nem boldogít. Tehát, hogy fontos lenne valami strukturális átalakítás. És még egy utolsó, tehát, hogy van ez a complexity of physician supply and demand, ez egy nagyon izgalmas tanulmány, amit az amerikai orvosegyetemek egyesületének készítettek, és ugye azt mondja, hogy 2030 cíg 42 ezer és 121 ezer között lesz az orvos hiány. Tehát, hogy Amerikában, ahol iszonyatosan sok pénzt fizetnek az orvosoknak, és emiatt tulajdonképpen egy ilyen orvosmágnes, még náluk is óriási nagy lesz a hiány.
Tehát, hogy mi minden egyes nappal, amíg itt töketlenkedünk a magyar egészségügy rendbetételével, egyre nagyobb orvoshiányt generálunk. És ez nem jó. Na, de hogy mit lehet csinálni? Ugye lehet fejleszteni a társadalomnak az egészségét. És Amerikában ez azért nagyon-nagyon fontos, mert hogy ott az egy ilyen nagyon jól működő piacgazdaság, tehát ott a vállalatok rájöttek arra, hogy ha a dolgozók megbetegszenek, már pedig megbetegszenek a statisztika alapján, akkor nagyon nem mindegy, hogy mennyi ideig lesznek betegek. Mert amíg ők betegek, addig nem tudnak dolgozni. Hogyha kevés az orvos, akkor nyilván sokáig lesznek betegek, kiesnek a munkaerőpiacról. És manapság ugye egyre nehezebb már munkaerőt találni, biztos hallottatok erről. Ezért ilyen nagy egyetemeken, például mint a Harvard, elkezdtek azon gondolkozni, hogy oké, hogyan tudunk stratégiailag belenyúlni az egészségügybe, és ezért jött létre az úgynevezett tudatos egészségkultúrája, a Culture of Health. Ennek ugye az a lényege, hogy minden egyes cég nyakig benne van a társadalom egészségének az alakulásában, vagy a népegészségtanban. Mert hogy amit csinálnak, és ahogyan csinálják, az vagy rombolja az embereknek az egészségét, vagy pedig fejleszti. És ugye mindenkinek van egy munkahelye. Tehát, hogy ezért ők a cégekre fókuszálnak. Ugye ennek négy pillére van. Ugye van a vásárlónak az egészséget. Tehát, hogy az a termék, amit te mint cég csinálsz, az fejleszti az egészséget, vagy rombolja. Ugye ez egy ilyen spektrumként kell elképzelni. Az egyik oldalán ott van a fegyvergyár, ami nyilván rombolja, a másikon meg a biokertészet, ami a fejlesztés, ez nagyon jó. De hogy a kettő között is nyilván van egy csomó minden. Például tényleg az, hogy mondjuk a közértes néni kiteszi-e szemmagasságba a csokit, vagy nem. Tehát ez is egy döntés. Vagy hogy mondjuk egy nagy országos hírportálon kitesznek olyan cikket, amiben mondjuk a Schobert Norbi a táplálkozástudományi szakértő. Hogy ezek mind nagyon fontos dolgok. Na, a következő az a munkatársaknak az egészsége. Tehát, hogy amit te cég környezetet kialakítasz a dolgozóinak, amilyen biztosítási csomagot vásárolsz nekik, amilyen tréningeket veszel nekik, azzal te vagy az egészségüket rombolod, vagy az egészségüket fejleszted. És nyilván praktikus fejleszteni, hogyha szeretnél embereket, akik dolgoznak neked. Ugye a harmadik az a közösségnek az egészséget. Tehát, hogy mit tudom én, az a falu, ahol a gyárad van, ott csináltok-e valamit az egészségért? Az az irodaház, ahol az irodátok van, csináltok-e valamit az egészségért? És egyébként erre tök jó példák vannak Magyarországon is. Ilyen például, amit az Indexnek van ez a kék túra blogja, ilyen videoblog. Hát ez egy tök klassz dolog, ilyen értelmes, végülis egy content marketing, de hogy legalább arra serkentik az embereket, hogy túrázzanak az erdőbe. Vagy ilyen az MKB-nak ez a 20 perc egészségprogramja, az is nagyon jó, nyilván el akarnak adni biztosítást, de legalább úgy csinálják, hogy közben az egészségről beszélnek. Tehát hogy ezek ilyen nagyon-nagyon klassz dolgok. És akkor a negyedik, ez a klasszikus ilyen fenntartatósági kérdés, tehát hogy ahogyan üzemelsz, ahogyan előállítod a terméket, ahogyan mit tudom, a logisztikád, az fenntartható-e, vagy nem? Mert ugye a végén, hogyha nem csinálunk valamit most, akkor az a globális felmelegedés úgyis megesz mindnyájunkat. Ugye az Obama mondta ezt, ez egy nagyon jó mondása, hogy mi vagyunk az első olyan generáció, akik a bőrén fogják, vagy bőrükön fogják érezni a globális felmelegedésnek az egészségügyi hatásait, és mi vagyunk az utolsók, akik tudunk ezzel ellen tenni. Csak ezt néha elfelejtjük. És ez nem jó. Szóval, hogy igazából ez a tudatos egészségkultúrának a modellje, hogy létrehozunk egy olyan környezetet, ahol a legegészségesebb döntés a legegyszerűbb. Ugye milyen halandó emberek vagyunk, és mindig a könnyebb irányba megyünk, hogyha látunk valami magas szénhidrát tartalmú finom csokit, vagy nem tudom, akkor ez így eltűnik előbb-utóbb. És hogy ennek az egésznek az a lényeg, hogy próbáljunk meg olyan tereket létrehozni magunk körül, akár az irodánkban, akár otthon, amiben könnyű, egészséges döntést hozni. Mert különben nem működik. Tehát, hogy például erre egy példa, hogy amikor én elmegyek mondjuk egy céghez stresszkezelő tréninget tartani, és megvan a tréning, de hogy azért nem tudnak az emberek gyakorolni, mert hogy nem biztosítanak helyet nekik ahhoz, hogy leüljön, vagy nincs benne a kultúrában az, hogy leüljön csukott szemmel 10 percig, és emiatt a klotyón kell meditálni, akkor megette az egész a fenéjét. Tehát, hogy érdemes ezt ilyen stratégiailag átgondolni. Na, és hogy ez az egész miért fontos? Azért, mert ugye nagyon sokáig azt gondoltuk, hogy az egészség az megvan írva a génjeinkbe. A nagyapám is meghalt 50 évesen vastag, de én is megfogok meg, hogyha a nagyapám 100 évig élt amellett, hogy dohányzott meg, talán zsírtevet, akkor én is. És hogy ez így, tehát, hogy van, nincs, hát így jártunk. De hogy ez igazából nem így van, mert kiderült, hogy a genetikának maximum 3-10 szerepe van ebben az 10% szerepe van ebben az egészben, és a maradék az az epigenetika. Csak azért nézek hátra, nem tudom, hogy megjelenik-e, most például nem jelent meg. Szóval, hogy az epigenetika, ami olyan 90-97% között meghatározza azt, hogy milyen a mi egészségünk. Tehát, hogy tulajdonképpen, hogy a bennünk lévő gének, azok átíródnak-e, vagy sem. Kifejeződnek-e,
vagy sem. És ugye ezt ilyen ikerkutatásokból tudják, hogy addig, amíg az ikrek ugyanabban a házban laktak, ugyanazt ették, ugyanazt csinálták, addig ugyan olyan volt az egészségük. Amikor különmentek, és megváltoztak a szokásaik, az étkezési szokásuk, az, hogy mikor ettek, mikor keltek fel, nem tudom én, akkor teljesen megváltozott az ő egészségük. És ezért igazából óriási nagy lehetőség van a kezetekben, meg felelősség is, hogy tényleg ti befolyásolni tudjátok a saját egészségeteket. És hogyha ti elkezdtek odafigyelni a saját egészségetekre, és mindenki a társadalomban elkezd odafigyelni a saját egészségére, akkor csökkenteni tudjuk az orvoshiányt, egyébként nem. Vagy hát legalábbis nagyon nehezen. No, hoztam egy-két ilyen kutatást ezzel kapcsolatban. Ez a Breslow nevezetű bácsi végezte az 1970-es években. 1980-ban jelent meg a Preventive Medicine labban. 7000 embert vizsgáltak, 9 évig követik őket, és ez egy kaliforniai tanulmány. Ugye ennek az volt az a klassz ebben a stadiban, hogy észrevettek 7 olyan egészségszokást, amit akik gyakoroltak, tovább éltek, mint az átlag. Ugye 7 ilyen szokás van, ugye az egyik az a rendszeres étkezés. Aztán a reggeli minden nap. Rendszeres mozgás, a megfelelő alvás, semmi dohányzás, normális testsúly, és semmi vagy minimális alkohol. És ugye az egész kutatásnak az volt a lényege, hogy megnézték ezt a 7000 embert, és tudtak róluk mindent, tudtak a szokásaikat, hogy mit reggeliznek, hánykor reggeliznek, mozognak, nem mozognak, és ugye összekötetésük volt a megyei kórházzal, szóval azt is tudták, hogy mikor kerülnek kórházba, és miért, és azt is tudták, hogyha valaki meghal. És ugye azt nézték meg, hogy ebben a kutatásban a résztvevők hány százaléka halt meg a következő 9 évben. És azt vették észre, hogy akinek 7 ilyen egészséges szokása volt, azoknak csak az 5%-a halt meg, ellentétben azokkal, akiknek 3 vagy kevesebb szokásuk volt, azoknak a 20%-a meghalt. Tehát tulajdonképpen ilyen icipici kis egészség szokásokkal hozzápakolhatunk az életünkhöz, mert 4-szer több haláleset van, hogyha kevés ilyen szokásunk van. És ez számokban kifejezve, tehát azok, akiknek 6-7 egészséges szokásuk volt 45 éves korukban, azok 78,1 évig éltek, és azoknak, akiknek nem volt ilyen egészséges szokásuk, vagy csak 3 volt, azok csak 66,6 évig, tehát hogy tulajdonképpen 11,5 év van a kettő között. Most ez a 11 éve, ez nagyon sok. Én 11 évvel ezelőtt még ENSZ főtitkár akartam lenni, és egyszerre jártam a jogi egyetemre, meg az orvosira, és még nem ismertem a feleségemet, akitől 3 lányom van. Szóval, hogy ez nagyon-nagyon rég volt, és hogy mi magyarok egyébként ezt a 10 évet, ezt így kidobjuk az ablakon. Majd meglátjátok, hogy miért. Ja, és az egyébként a legviccesebb, hogy azok, akik ilyen 7 szokást gyakoroltak, azok nem csak fiatalabb, azok nem csak tovább éltek, hanem 13 évvel fiatalabbnak érezték magukat, és a labor leleteik alapján is 13 évvel fiatalabbnak tűntek. Szóval, hogy nem csak tovább éltek, hanem ahogyan éltek, az egészséges volt. Szóval, és ezek az ilyen klassz dolgok. Aztán a következő, ez a PILOS-ban jelent meg, ez az úgynevezett Epic Norfolk Study, itt már 20 000 felnőttet vizsgáltak, 11 évig követték őket Cambridge-ben. Ők 4 olyan szokást találtak, ami nagyon fontos volt. Na, az egyik ilyen az, hogy nem szabad dohányozni, mert öl. Ezt tudjátok. Aztán a következő, hogy minimális vagy semmi alkoholfogyasztás is hozzájárul a hosszú élethez. Aztán minél több zöldség és gyümölcs, illetve a rendszeres testmozgás. És azok, akiknek volt 4 ilyen szokásuk, azoknak a következő 10 évben, azt hiszem, azoknak csak 15,5%-a halt meg, ellentétben azokkal, akiknek nem volt ilyen egészség, tehát hogy dohányoztak, ittak, nem fogyasztottak gyümölcsöt, és nem is mozogtak, azoknak a fele meghalt. És ez elég szomorú. Úgyhogy pici lépésekkel tök sokat hozzátehetünk a saját életünkhöz. 14 év különbség van a kettő között. Tehát hogy az meg tényleg nagyon sok. És hogy ezt így kidobjuk. Ha, szomorú. Na, és az utolsó ilyen megfigyelős történet, ez az úgynevezett Blue Zones projekt, ezt a National Geographic-nak volt a projektje, azt nézték meg, hogy a világon hol élnek a legtovább az emberek. És akkor felkeresték ezeket a településeket, itt vannak egyébként ezek a Blue Zones-ok, és van egy nagyon izgalmas hely, ez a Loma Linda nevezetű hely Kaliforniában, nem messze Los Angeles-től, ahol adventisták laknak, ezek hetednapi adventisták, ők egy ilyen elég vallásos közösség, akik sokat túráznak,
sokat túráznak, minden héten van egy nap, amikor tényleg templomba mennek, nem dolgoznak, együtt elmennek túrázni, és azért izgalmas kutatási terület, mert nagyon sokan vannak, és hogy az adventistákon közül is elkülönülnek, vannak, akik rendesen húst tesznek, és ugyanúgy táplálkoznak, mint a többiek. Vannak olyanok, akik laktóvegetáriánusok, tehát hogy esznek tejet, tojást, de húst nem. És akkor vannak a vegánok, vagy a teljes értékű növényiek, akik meg nem esznek semmilyen állati eredeti terméket. És akkor megnézték ebben a kutatásban, hogy ez hogyan aránylik az ő halálozásuk az átlagos kaliforniaihoz. Tehát, hogy hányszor kapnak szívinfarktust. És azok, akik nem vegetáriánusok voltak, hát, hogy ugyanúgy táplálkoztak, mint az összes többi kaliforniai, már náluk is 36%-kal kevesebben haltak meg infarktusban, mint körülöttük bárki Kaliforniában. Szóval, hogy a kis vallásos közösségeknek, meg a szeretetnek, meg a közösségnek igenis van ereje, már így is. Viszont, hogyha ezt megtoldották azzal, hogy laktóvegetáriánusok voltak, akkor már csak a 60%-uk, tehát hogy az átlagos Kaliforniához képest 60%-kal csökkent az infarktusnak az esélye, a vegán, illetve teljes értékű növényi az meg 77%. Szóval itt már igazából rajta vagyunk azon a témán, hogy mi az egy nagyon-nagyon fontos, ami befolyásolja az életünket, és ez a táplálkozás. De ezek olyan kutatások voltak, amikor a kutatók csak megfigyelték az embereket, nem nyúltak hozzájuk, nézték, hogy mi történik, meg hogy milyen valószínűséggel fognak meghalni. De vannak olyan sztandik is az életmódorvostan területéről, amik viszont azzal foglalkoznak, hogy belenyúltak az emberek életébe, és megnézték, hogy mi történik. Na most az első, ez az Intensive Lifestyle Changes for Reversal of Coronary Heart Disease, ez a JAMA. Ki tegye fel a kezét, aki hallott már erről az újságról. Szinte mi. Aki orvos vagy orvost hallgató, biztos hallott már róla. És Ornis nevéről hallottatok? Ez a baj a magyar oktatással. Mert hogy ez a világ, ugye, hiszem második legrangosabb orvostudományi lapja. És ez hiszem 1990-valahányban jelent meg. Nincs itt, úgyhogy most nem tudom pontosan, de hogy rég, nagyon rég. Na, ennek a kutatásnak az volt a lényege, hogy szívinfarktuson átesett betegeket randomizáltak. A csoport bekerült a klasszik rehabilitációs csoportba, és végigmentek az Amerikai Kardiológiai Társaság prevenciós irányelvén, mit tudom én, amit ők ajánlanak, és a másikat pedig belerakták egy úgynevezett intenzív terápiás életmódváltó csoportba. Ezt vezette a Dean Ornish San Franciscóba. Ők tanultak pszichoterápiát, csoportcoaching volt, megtanultak jogázni, teljes értékű növényeket ettek, tehát hogy komplexen hozzányúltak az életükhöz. És nézzük meg, mi történt. Hát azt lehet látni, hogy ugye mindenkinek volt egy ilyen 40%-os koronária sztenózis. Ez azt jelenti, hogy valami az elzárodott koronáriának csak a 60%-a volt nyitva. És azt lehet látni, hogy már az első évben is lett különbség. Tehát, hogy azok, akik részt vettek a klasszikus kórházi rehabilitációs programon, azoknak már rögtön az első évben tovább nőtt a sztenózisa, tehát hogy ugyanúgy nagy valószínűség megkapták a második infarktusukat, mint az én betegem. Azok pedig, akik részt vettek ezen az életmódváltó programon, azoknak meg csökkent. 5 év után pedig teljesen látszik, hogy szignifikáns a különbség. Tehát, hogyha ezt levetítjük számunkban, akkor úgy lehet látni, hogy az Ornish programon 82%-nak javult a sztenózisa, és csak 18%-nak romlott, a klassziknál meg 53%-nak romlott, és csak 42%-nak javult. Tehát, hogy tulajdonképpen a klasszikusban minden második ember megkapta az infarktusát. És ez azért nagyon fontos, ja, igen, és valószínűleg egyébként a koleszterin szinttel függ össze, mert hogy azt már mindenki tudja, hogy ha magas a koleszterin szint, akkor az rendkívül veszélyes, és ezért marékszám eszünk a statinokat, csak hogy amíg rengeteg koleszterint viszünk be kívülről, hát addig igazából csak megkapjuk a második infarktusunkat, tehát hogy nem feltétlenül jó. És ez azért nagyon-nagyon-nagyon fontos, mert Magyarországon ma minden második ember a szíve miatt hal meg. Tehát, most itt egész sokan vagyunk, statisztikailag ez tök jó, tehát hogy tulajdonképpen itt ma mindenki, minden második ember a szíve miatt fog meghalni. Ezt 3 éve is elmondtam, és mindenkit megnyugtatok, hogy nyugi, nem ti lesztek azok, hanem a mellettetek ülő, ez nem változott azóta se. De hogy ez nagyon-nagyon fontos, és hogy ez borzasztó szomorú, hogy itt van a JAMA, ez egy nagyon híres, a második legrangosabb újság, ismertétek, viszont Ornish nevét meg nem. Pedig az amerikaiak nagyon szerették, hogyha Nobel-díjat kapna ezért a történetért. Na, tehát, és nagyon izgalmas, hogy attól függött, hogy mennyire vette szigorúan ezt a diétát, meg a sportot, meg a jogát, meg a meditációt, annál jobb volt a szűkületnek csökkenése. Na most egy másik ilyen történet, ez a The New England Journal of Medicine, tegye fel a kezét, aki ismeri, legrangosabb orvostudományi lap,
És akkor itt azt nézték meg, hogy inzulinrezisztens betegek, akiket három csoport, placebo, metformin, életmódváltás. És nagyon jól látszott, hogy a metformin is, meg az életmódváltás is szignifikánsan csökkentette a kettes típusú cukorbetegség kialakulásának a valószínűségét a placebohoz képest, de hogy az életmódváltoztatás volt a legjobb. Tehát amikor az emberek elkezdtek futni, meg fogyni. És hogy ezek a legfontosabb dolgok, és amíg mi az egyetemen nem ezt tanuljuk meg, addig igazából ez az orvoshiány, meg ez az elbetegedő társadalom, ez nem fog megváltozni. Na, és akkor egy ilyen harmadik, ha a prezenter is úgy akarja, az pedig a Lancet Oncology-ban jelent meg, Lancet harmadik vagy a második legrangosabb tudományos folyóirat, mindenki ismeri, ez is egy ornis kutatás. Ők azt nézték meg, hogy alacsony, hogy prostatakarcinómával diagnosztizált betegek, ilyen alacsony stádiumú betegeket randomizáltak, és az egyikük részt vett egy ilyen teljes életmódváltó programon, a másik meg nem. És megnézték azt, hogy hogyan változik ugye a telomér hossz. Ugye a telomér az a része a DNS-ünknek a végén, ami olyan, mint egy cipőfűzés, és tulajdonképpen az a feladata, hogy védje a DNS-t, a DNS tartalmát. És ugye amikor ez elfogy, akkor onnantól kezdve leszünk egyre betegebbek időskorunkban, mert már fontos információ is elveszített. Hogy a telomér hosszúsága az nagyon fontos az egészségünk szempontjából. És azok, akik részt vettek egy ilyen életmód, vagy intenzív életmódváltó programon, azoknak nőtt a telomér hossza. Tehát, hogy tök jók a gyógyszerek, nagyon fontosak a gyógyszerek, nagyon sok emberen segítenek, de ha még nem nyúlunk hozzá ahhoz, ahogyan élünk, és amíg ti nem tudtok effektíve tanácsot adni a betegeknek azzal kapcsolatban, hogy hogyan érdemes élni, addig a gyógyszerek igazából csak az orvosi hiányt fogják növelni. Mert ugye találkozni kell vele. És ilyenkor jön ez a fenntartható egészségnek a víziója, az ugye nem fenntartható egészségügy, amikor a betegek szinte nem is találkoznak a házi orvossal, mert hogy a nővérke felírja nekik a vérnyomás csökkentőt. Egy évig csak egyet, aztán majd kettőt, aztán két és felett, aztán utána majd nem tudom, tehát hogy megy előre. És nyilván nem a házi orvos tehet róla, mert hát szerencsétlennek nincs ideje, de ilyenkor például nagyon jól majd be lehetne fogni a hallgatókat, akik értenek az életmód tanácsadáshoz, hogy összegyűjtenek 15 magas vérnyomásos beteget, és elmagyarázzák nekik, hogy mit, miért, hogyan, meddig. Tehát ezzel lehet változtatni, azzal, hogy nem találkozik a beteg az orvossal, úgy nem. No, és ezeknek a kutatásoknak a mentén jött létre az American College of Lifestyle Medicine, az Amerikai Életmód Orvostani Társaság. És az Amerikai Életmód Orvostani Társaságnak 6 területe van. Az egyik a mozgás, a táplálkozás, a függőségek, a stressz, az alvás és a kapcsolatok. Mindegyik nagyon-nagyon-nagyon fontos, de az amerikaiak abban hisznek, hogy a legfontosabb a táplálkozás. És most Amerikában az a legizgalmasabb kérdés, hogy hogyan tudják a táplálkozás tudományt visszavinni az orvosi egyetemre, meg a rezidens képzésbe. Mert tulajdonképpen az étkezés az a dolog, ami hatörik, haszakad, megcsinálunk napi 3-szor. Ugye, tehát most elmegyünk dohányozni, nem megyünk dohányozni, futunk, nem futunk, de hogy biztos, hogy enni fogunk. És amíg az orvos szegény nem tudja ezeket, tehát hogy én itt az egyetemen annyit tanultam meg, hogy sokat eszel elhízol. Tehát, hogy ez volt egy összefüggés, de hogy nem nagyon foglalkozunk ezzel a kérdéssel, pedig az egészségünket leginkább meghatározó dolog. És igazából itt vesztem össze egy magyar szakemberrel, aki szerint a táplálkozás a dietetikusnak a dolga, majd megmutatom, hogy hogyan néznek ki a halálozási statisztikáink. Tehát, hogy nagyon fontosak a dietetikusok, de nagyon fontos, hogy az orvos is értsen ahhoz, hogy mit eszik a beteg meg, hogy mit érdemes enni, mert hogy ez az a dolog, amit minden nap megcsinálunk 3-szor kivétel nélkül. Oké, és az Amerikai Életmódosítási Társaság az úgynevezett Whole Food Plant-Based táplálkozásra esküszik, tehát teljes értékű növénytáplálkozásra. De nem csak ők, hanem Amerikában rengeteg ilyen szervezet van. Például van ez a Physicians Committee, van az American, az amerikai endokrinológusoknak a társasága, vagy az amerikai klinikai endokrinológusok társasága, meg az amerikai diabetes társaság, akiknek a 2018-as irányelvében, diabetesről szóló, vagy diabetes kezeléséről szóló irányelvében az van benne, hogy az ideális testsúly fenntartásához kizárólag növényi táplálékot érdemes fogyasztani. És ez nagyon izgalmas, tehát hogy ez a legnagyobb endokrinológiai szervizet az USA-ban, vesd össze a magyar 160 g-os szénhidráttal. Tehát, hogy megint az van, hogy nem követjük a tudomány folyását. Ugye a World Cancer Research Fund, ez a legnagyobb ilyen rákkutatási alap, tavaly hozták ki a legújabb irányelveket, ugyanezt mondják. Minél több teljes értékű növény. Ugye ezt mondja a Lifestyle Medicine Global Alliance, ezt mondja a WHO,
És ezt mondja a Lancetnek, van egy ilyen Planetary Health Plate, ez a, hogy most csináltak egy ilyen kutatást egy független szervezettel, és azt nézték meg, hogy ha itt most 10 milliárdan leszünk, már pedig 10 milliárdan leszünk, akkor mit lehet csinálni, mit tudunk enni, és hogy azt mondják, hogy minél inkább elindulunk abba, hogy növényekből fedezzük a fehérjét, meg mindent, annál nagyobb valószínűséggel fog tudni a végén mindenki enni. Nyilván ez nem azt jelenti, hogy soha többé ne egyetek húst, meg nem ehettek húst, de az, hogy érdemes meggondolni, hogy mit is esztek. És a legviccesebb az egészben, hogy a kanadaiak, Kanadáról majd még mindjárt mondok egy-két jó szót, a kanadaiak ezt annyira komolyan vették, hogy most megjelent egy 3 hete a kanadai legújabb okostányér, ahol már nem, na gyorsan akartam mondani, nem tej van a tányér mellett, hanem víz. Nagyon izgi. És hogy a fehérjéknél sem csak itt, amin csülkösbab, meg ezért, hanem hogy ott van a csicseri borsó, ott van a... rengeteg minden van. Na de lényeg a lényeg, Kanadát nagyon szeretem, nézzétek meg ezt a videót. Ezt ők csinálják. What will your last 10 years look like? Will you be quick enough for a game of tag with your grandchild? Strong enough to embrace every moment? Will you grow old with vitality? Or get old with disease? It's time to decide. The average Canadian will spend their last 10 years in sickness. Change your future at makehealthlast.ca. A kanadaiak nagyon okosan belálltak ebbe a történetbe, és próbálnak tényleg értelmesen belenyúlni ebbe a prevencióba. Tehát, hogy, és ennek az egyik utolsó lépése az, hogy teljesen megváltoztatták a tányért, és a élelmiszeripari lobby az már sokkal kevésbé van benne abban a tányérban, mint egyébként. Tehát, hogy azt mondjuk hozzáteszem, hogy Magyarországon a sertéssír vagy a sertéshús áfája az 5%, és ha még sokkal olcsóbb sertéshúst venni, mint gyümölcsöt, meg csicseri borsót, meg babot, meg lencsét, addig nehéz lesz megváltoztatni ezt a halálozási statisztikát, ami egyébként nagyon rossz. Jó hír, hogy ugye hallottuk, hogy a szerencsétlen kanadaiak azok 10 évig betegeskednek életük végén, de mi csak 9 évig vagyunk betegek. Yeah. Na, ugye ez látszik, hogy ha 66 éves korunkig egészségesek vagyunk, aztán elkezdünk a magyar egészségügy kerekei között, malom kerekei között örlődni, és aztán 75 éves korunkban hát így meghalunk. Na most ugye az a baj, hogy a kanadaiak azok akkor lesznek betegek, amikor mi meghalunk. Tehát, hogy ami meg nem jó. És megint az van, hogy elveszítünk majdnem 10 évet. Tehát, hogy 10 év az nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok idő. És hogyha ezen tudunk változtatni, tehát, hogy nem is az, hogy sokkal tovább éljünk, hanem hogy amíg élünk, addig egészségesek vagyunk, az egészen más lenne. No, és ugye azért nagyon fontos, amit most mondok, mert hogy Magyarországon a férfiaknál 45%, a nőknél 55% szív-és érrendszeri betegségben, ha meg kettőt összeadjuk, az pont 50%. De hogy nem állunk jól az elhízásban sem, és ugye ebben egyetért a WHO, a World Cancer Research Fund és minden kardiológus, hogy az elhízás az mind a... kettes típusú cukorbetegség, a daganatos megbetegedések és a szíves érrendszeri betegségek valószínűségét iszonyatosan megnöveli. Magyarország az OECD országok közül a negyedik. Szóval Amerika, Mexikó, Új-Zéland és mi. Tehát, hogy, és akkor ilyenkor az ember nem csodálkozik azon, ja, szóval, hogy ezen muszáj változtatni, mert egyszerűen nem tudunk annyi orvost képezni, nem tudunk annyit fizetni, hogy visszajönnek, még annyit sem tudunk fizetni, hogy ne menjenek el, úgyhogy muszáj valamit változtatnunk azon, hogy kevesebb legyen a beteg. No, és az egészben a legviccesebb, ezt ide behozom, ugye, ilyen kis hősöm, Kim Williams, aki az Amerikai Kardiológiai Társaságnak volt az elnöke, most már csak az előző elnöke, és ugye azt mondja, hogy két fajta kardiológus van a vegán, meg aki nem olvas újságokat. Na, és, tehát hogy ő volt a világon egykor a leghatalmasabb kardiológus,
De nagyon fontos, hogy itt a vegán szó az megtévesztő, mert ez kicsit olyan, mint Magyarországon a demokrácia. Tehát, hogy vannak olyan országok, ahol ez régóta van, és tudják, mit jelent, és akkor vagyunk mi. És hogy a vegánsággal is egy kicsit így van, hogy azt gondoljuk, hogy a vegán az az, aki így nem esz húst, meg nem tudom, tehát ilyen vékonyak, nem? Tehát, hogy Amerikában a vegán az igazából azt jelenti, hogy odafigyelnek arra, hogy a húst helyett mit esznek. És megpróbálnak teljes értékű növényeket enni. Magyarországon a vegánok általában azt nézik, hogy úristen, hús, akkor azt ne, de ott az Oreo kex, ami vegán, és akkor legyen inkább Oreo kex, meg nem tudom, dextrospor a vízben. És hogy nyilván az baromi egészségtelen. És az a baj, hogy Magyarországon egy orvos meghallja, hogy Jézusom, ez vegán, akkor így leordítod a fejét, hogy hát meg fogsz halni, meg nem tudom. Mert hogy ugye nem hallunk erről az egyetemről, hogy most mikor ez a teljes értékű növényi, meg hogy akkor mit mondanak Amerikában. Tehát hogy ez így nem nagyon tudunk mit csinálni a táplálkozással. És ezért nagyon-nagyon fontos, hogy legyenek olyan orvosi társaságok, akik belemernek állni ebbe az egészbe. Tehát hogy nyilván lehet az jönni, hogy evolúciósan ahhoz vagyunk hozzászokva, húst teszünk, ez abszolút így van, csak nézzük meg a halálozási statisztikákat, meg gondoljuk végig, hogy mit teszünk mi magyarok. Na, és menjünk tovább. Na, ugye a tudatos táplálkozásnak igazából az a lényege, hogy van egy ilyen 2x2-es mátrix, ezt Léna barátomtól loptam, de még előtte, tehát hogy miért fontos, hogy orvosként tudjatok erről az egészről, ugye? Mert hogyha bejön egy beteg, és kérdez tőletek valamit a táplálkozásra, és van időtök, vagy mondjuk titeket kezd el érdekelni, és elkezdtek utána nézni, akkor annyi mindenbe bele lehet futni, az, hogy a zsírok jók, meg hogy most megint itt van a zsírkora, meg hogy tegyél a kávédba vajat. Vagy belefuthatsz abba, hogy a WHO azt mondja, hogy a feldolgozott hús az ugyanolyan egyes típusú karcinogén, mint hogyha plutóniumot nyalogatnál, vagy hogyha cigifüstöt szívnál. A WHO miket nem mond? Aztán ugye itt van, hogy de hát mégis jó, csak hogyha máshogy kell megsütni, okosba. Meg hogy nem szabad teljes kiörlésű tenni. Meg hogy a glutén az rossz, de meg hogy a gyümölcsök is kinyírnak, meg van vegán, paleo, meg nem tudom, minden van, és hogy az is jó, hogyha csak okosba eszel organikusat, és hogy az egésznek az a lényege, hogy egyébként is csak keveset. Egyébként, hogyha csak keveset esztek, az tényleg az a legjobb. Egyébként. Tehát, hogy a kalória megvonás az még okos kalória megvonás, az egy okos dolog így a 21. században. Na, és hogy mondjuk ti orvost hallgatók vagytok, vagy egészségügyi hallgatók vagytok, akkor ti utána tudtok nézni dolgoknak, és ez miért nagyon fontos? De hogy miért kéne mindenkinek ezt csinálnia? Mert mondjuk bírjátok, hogy fehérje, és akkor felment, és akkor kidobja a Díványnak ezt a cikkét, hogy a fehérje bevitel természetesen így juthatsz hozzá a legjobb fehérjéhez. És akkor itt látod, hogy nem tudom én, kazei, meg lefekvés előtt, meg hogy ez mennyire jó. Én ilyenkor azt szoktam csinálni, hogy PubMed-re fel, és akkor megkeresem az eredeti cikket. Ugye megkeresed az eredeti cikket, hogy a tejfehérje az mennyire jó a metabolikus egészségnek, megnézik az evidenciákat. És akkor ugye, amit érdemes megnézni ilyenkor rögtön az elején, mielőtt végigolvasod teljesen a cikket, az az, hogy ugye ez a competing interests, ez a legjobb, hogy ugye ilyenkor be kell vallani a szerzőknek, hogy kitől kaptak erre pénzt. Hát és akkor itt látod, hogy van egy ilyen fronter, a chair, meg tudom én, szóval, hogy ez itt többször itt előkerül, ez a frontera. Hát akkor jön a Google barátod, kiderül, hogy nézd már, trükkös. És akkor még ők rámész utána a net, rámész a cégre, és akkor látod, hogy ők a világ proudly, tehát hogy büszkén, a világ legnagyobb ilyen tejimportőrei. Tehát, hogy nehéz tényleg, amikor az ember így megpróbál így belelépni ebbe a táplálkozás világába, mert egymásnak ellentmondó információkat lehet hallani. És amíg nincsenek olyan orvostársaságok Magyarországon, amik kimernek állni valami mellett, addig nem nagyon lehet mind változni, tehát nem fog változni semmi. Mert az táplálkozás a leges legfontosabb dolog. Na, és hogy egy kicsit akarok nektek így a teljes értékű növényi táplálkozásról beszélni, mert hogy az egész, tehát hogy az egésznek az a lényege, hogy amit mi evolúciósan a táplálkozásról gondolunk, az nem jó. Tehát, hogy itt az volt a lényeg, hogy egy ilyen minél nagyobb kalóriatartalmú, kalóriasűrűségű dolgokat, hogy átadhassd a genetikai állományodat, és aztán tök mindegy. És hogy így a 21. században, ahogy egyre tovább élünk, ugye ez problémássá kezd válni, mert hogy most már nem kell elmenned vadászni, meg nem kell
nehéz munkaórákat ölni abba, hogy kajád legyen, hanem csak így ülsz, és így rendelsz egy pizzát, meg egy, nem tudom, egy sztéket. És hogy iszonyatosan sok kalóriát viszünk be. És ezért elhízunk, és ott vagyunk a negyedikek, ezért vagyunk negyedikek az OECD listáján. És ugye a szív- és érrendszeri betegség, cukorbetegség és a rák is sokkal inkább ránk leselkedik. Na, amit érdemes megérteni, hogy kétszer-kettes mátrix, legjobb. Ugye vannak a növényi eredetűk, meg az állati eredetű dolgok, ugye vannak a teljes értékűek, meg a feldolgozottak. Ugye a teljes értékű növény az minden. Gyümölcs, zöldség, bab, dió, minden. Aztán vannak a teljes értékű állatok, azok, amit hogyha kimész a természetbe, és fejbe lövöd a bocit, és így felvágod, akkor ezt látod. Tehát ez a teljes, tehát úgy van. Akkor vannak a feldolgozottak, bacon, virsli, párizsi, parizer, sajt, tartár, nem tudom. Szóval, hogy ezek, amiket, hogyha kimész, és ezt így nem tudod így egy az egybe kivenni a bociból, tehát kell belőle valamit így csinálni. Na most ugye ezekkel az a baj, hogy ezekre mondja azt a WHO, hogy egyes típusú karcinogének. Tehát, hogy amikor ezeket megeszed, akkor az ugyanolyan rákkeltő hatású, mint mondom, mint a cigifüst, vagy a plutónium. Tehát, hogy észre. A másik ugye a növény is lehet feldolgozott és finomított, tehát például a fehér kenyér, a fehér cukor, az oliva, olaj. Ugye ezeknek az a lényege, hogy valamilyen mesterséges módszerrel sűrűsítjük őket, és hogy minél több legyen benne a kalória. Tehát, hogy amikor így rálocsolsz egy ilyen kis oliva olajat a tányérodra, rengeteg kalóriát viszel be vele. És hogy tulajdonképpen ez azért nagyon fontos, mert hogy a feldolgozott húsokban van fehérje, meg kalória, meg só, meg koleszterin, ami ugye nem tesz jót a szívünknek, transzsír, telített zsír, meg zsír. És hogy ilyen vitaminból elég kevés, rostból, fitotápanyagból, antioxidánsból, meg semmi. Aztán ugye ott vannak a teljes értékű állatok, ezekben van zsír, telített zsír, koleszterin, ami ugye szépen lerakódik az érfalban, és előbb-utóbb meg fogom tőletek kérdezni, hogy ön szerint miért kapott infarktust. Van benne vitamin, ásványi, a fehérje, kalória, valamennyi vitamin is van bennük, de ezekből is hiányoznak a rostok, a fitotápanyagok és az antioxidánsok. És tulajdonképpen akkor itt vannak a finomított szénhidrátok, cukrok, zsír, kalória, és ezekben sincs vitamin, ásványi, fitoanyag, antioxidáns, meg rost sem. És tulajdonképpen ezért nagyon-nagyon-nagyon fontos az, hogy minél több növényt egyetek, minél több teljes értékű növényt egyetek, és a teljes értékű az nem azt jelenti, hogy ne lehetne megfőzni, meg hogy a teljes értékű gabonák azok, tehát hogy az igazából csak azt jelenti, hogy tehát a fehér liszt az azért fehér liszt, mert hogy amúgy ez barna volt, és megőrülik, azért lesz ilyen szép fehér, és hogy régen ez ilyen úri dolog volt, tehát hogy csak a csóró pornépe vetti ebből a barnából, mi urak a fehérből, mert hogy ez olyan, mint az ezüstem. Tehát, hogy az egésznek az a lényege, hogy minél kevesebbet modifikáljuk az ételeket. Tehát, hogyha lehetőséged van enni egy almát, akkor egyél egy almát, és ne pedig ilyen alma szeletbe csomagolva tedd meg. Jó. Mert ezekben van rost, vitamin, ásványi anyag. És hogy tulajdonképpen van egy ilyen plusz, ez amit így nem nagyon tudsz hova tenni, mert hogy ilyen mindenféle furcsa van benne. Ezt én nem ajánlom. Na, és hogy tulajdonképpen ez a teljes értékű növény, ez csak annyit jelent, hogy próbáljunk meg lefele haladni ezen a skálán. Tehát, hogy az amerikaiak onnan indulnak, hogy meat less Monday. Tehát, hogy nem az a lényeg, hogy mostantól soha többé semmi hús. Tehát, hogy a Lancet ilyen Planetary Health plate se azt mondja, hogy nem ehetünk húst, hanem azt mondja, hogy mindig gondold végig, hogy mire van egyáltalán szükséged. Tehát, hogy az nem jó, hogy minden nap, minden egyes étkezésre húst teszünk, mert egészen egyszerűen nem marad hely másnak. És igazából ez az, ami nagyon fontos, mert van ez a kalóriasűrűség, és hogyha semmi más nem visztek el ebből az egészből, akkor ez legyen az. Ugye van a víz, ami nulla kalória per kilogramm, és akkor van az olaj, meg a vaj, ami meg 9000 kalória per kilogramm. És hogy vannak a zöldségek, akkor a gyümölcsök, ott van a tej, banán, tészták, teljes kiörzsírű tészta, tojás, húsi, fehér kenyér, cukor, fincsi torta, szomorú, és ott van a sajt, 4000 kalória per kilogramm. Ezek az ilyen fornett is nagyon jó illatú, de hízlaló dolgok, és akkor itt van a bacon. Na, és hogy igazából az a nagyon nem mindegy, hogy ezekből mennyit esztek meg. Mert hogy? Ja, és itt vannak a magvak. De hogy a magvak azok nagyon-nagyon jó dolgok, mert abban rengeteg zsír van, meg vitamin, tehát hogy egyetek sok magvat. De ez is ilyen evolúciós trükk, mert hogy régen nagyon sok időbe telt, hogy mondjuk megegyetek egy kiló cashew diót.
Mert hogy akkor le kellett ülni, összetörni, megetted, és hát elment vele a napod. Most meg megveszed a Lidl-be, mint én, és akkor így egy vonatút alatt így... Ezt már nem viszed haza. Tehát, hogy, mert hogy finom. Meg hogy az ember agya kívánja. De hogy... Na, hát ezért kell kialakítani a tudatos egészség kultúrát, és ha éhes vagy, akkor nem veszel a Lidl-ben kesudiót. Ez a... Life's rule. Na, és hogy ez az, ami igazából izgi. Tehát, hogy 500 kalória az ennyi olaj, ennyi sajt, ennyi hús, ennyi rizs vagy burgonya, és ennyi zöldség. És ugye mi meddig eszünk? Hát eddig. Amíg tele nincs. És amikor hússal tesszük tele, meg sajttal tesszük tele a hasunkat, akkor iszonyatosan sok kalóriát viszünk be, anélkül, hogy vittünk volna be rostot, antioxidánst vagy fitotápanyagot. Tehát, hogy tényleg nem azt mondom, hogy ehettek húst, akinek volt már szív- és érrendszeri betegsége, magas a koleszterinje, inzulinrezisztens, az ne. De mindenki már ehette, hogy nem baj, csak mindig egyetek mellé sok-sok-sok zöldséget, gyümölcsöt, rost, meg teljesítő gabonát, meg hüvelyeseket. No, és megint nem akar menni. Ja, tehát, hogy tényleg ezek finomak, teljes értékűek, van benne egy csomó fontos dolog, nem akar menni. És hogy minimálisak a telített zsírok, a koleszterin, a transzsírok, a hozzáadott cukrok és a sok só. Ugye azt már mindenki tudja, hogy a só az nem barát. És akkor néha így megkapom ezeket, hogy de a Pap Lajos azt mondja az előadásaiban, hogy hát a jó gazda is kiteszi a, nem tudom én, azt a só izét, és akkor ott nyalogatják a bocik. És hogy hát a só az nagyon fontos, és hogy a rengeteg kutatás, de hogy nem hivatkozik. Tehát, hogy tudod, így nem lehet vele vitatkozni, mert hogy nem mond egy kutatást. És ha felmentek a PubMed-re, akkor tényleg, ha valamiben egyetért ma a tudományos világ, az orvostársadalom az, hogy a magas nátrium, vagy a magas sótartalom, meg az egyszerűen egyenes út a magas vérnyomáshoz, a magas vérnyomás meg egyenes út a szív- és érrendszeri betegségekhez. Tehát, hogy minél kevesebb sót visztek be, annál jobb. Na, és hogy tulajdonképpen igazából tényleg van magvak, zöldség, bab, lencse, meg gabonák, és hogy ezeket meg lehet főzni, lehet fűszereket használni, mindent. De hogy nem a hús az egyetlen fehérje forrás, és erre majd még vissza fogok térni. És így néz ki, na most itt van a kanadai okostányér, tehát hogy látjátok, ezen van tojás, bár egyébként tényleg az azt gondolom, hogy a tojás lobby, de ezen a végén majd meglátom. Tehát a tojásban rengeteg a koleszterin, és ennyi. Na, de hogy vannak itt húsok is, de hogy van csicseriborsó, bab, mandula. Tehát, hogy ők elléptek onnan, hogy akkor csak kizárólag állati eredetű fehérjéből lehet felépíteni az emberi testet. És hogy ennek ellenére Magyarországon még mindig vannak olyan orvosok, rengeteg, aki azt gondolja, hogy, és ezt kimondják, hogy nem is értik, hogy lehet olyan embernek csontváza, aki nem iszik tejet. Például. És akkor nekik van két barátom, akik nem, biztos nem vesznek az alföldibe, az alföldi tejet, meg nem tudom, kalcium szandoszt is ritkán vesznek be, de hogy így, szóval azért van csontozatuk, na. És hogy alapvetően növényi eredetű táplálkozást folytatnak. És hogy ilyen felszokott, tehát hogy mindig ez megkapok, hogy hát a sportolók, és hogy akkor... Hoztam erre egy videót nektek, képeket, hogy Amerikában egyre több sportoló, versenysportoló lesz plant-based, mert hogy egészen egyszerűen a regeneráció az sokkal könnyebb lesz. Például van ez a Rich Roll, aki ultra triatlonista, ami egyébként nem egészséges, azt hozzáteszem, tehát hogy valószínűleg rövidebb ideig fog élni, mint egy zenmester Kínában, de hogy ezt az ultra triatlonos, tehát hogy úgy ultra triatlonista, hogy mellette csak növényeredű táplálékot eszik. Aztán itt van ez a Nimai Delgado, aki egy krisnás családba született be, tehát hogy ő ilyen elvi alapon nem evett húst egyáltalán, és hogy ezért ez egy ilyen nagy darab csávó lett. Itt van David Carter, NFL játékos, tehát hogy őt még ütik is, meg neki mennek, meg nem tudom, és nem eszik húst. Itt van ez a Ripa Celestine, ő egy nagyon híres kardiológusnak a fia, a Caldwell SS-Steel-nek, aki Amerikában a Whole Food Plant-based táplálkozásnak az egyik ilyen pápája. Ő úszó triatlonista, ő sem eszik. És akkor ő a világ egyik legerősebb embere, aki azt hiszem román, és hogy ő sem eszik. És hogy most kint voltam ezen a konferencián, amikor a szakvizsgámat csináltam, és ott levetítettek egy filmet nekünk,
a Game Changers-t, amit az Arnold Schwarzenegger és a James Cameron rendeznek. Ugye James Cameron az mindenki ismeri, hát ez egy elég híres figura, és ugye a Schwarzenegger is, és hogy a Schwarzenegger most már abszolút whole food plant-based, tehát hogy ő most már csak növényeredő táplálékot csinál, és ők csináltak együtt egy filmet, és ennek hoztam el nektek az intróját, mert fantasztikusan jó. I was really expecting it to end my career. When I made the transition, I wasn't sure if I was going to survive. What we eat has a major impact on our health in every way we can measure. Today's blood and yesterday's blood. Damn. To think that these elite fighting machines were eating mainly plants went against everything I'd been taught about nutrition. There is no one that can relate to that better than I do because I've lived in that world. I'm in it just to rewrite history, cause I'm in the mood to label us the leaders of the new school. This ain't for the radio, can't find this on YouTube. This the type of killing that these critics say used to. Az egész film igazából arról szól, hogy azt a kérdést feszegeti, hogy miért gondoljuk azt, hogy az a férfi, aki jó nagy sztéket eszi. És hogy például ott volt ez, amikor megnézték ezt a két vér mintát, az a sportoló, azt nézték meg, azt egy olyan kutatást csináltak, hogy az előző éjszaka ettek rendes húsosat, megnézték, hogy éjszaka hányszor állt fel a kukiuk, majd ettek teljes értékű növényt, és megnézték ugyanezt, és hát kb. 15-szörös volt a különbség, tehát hogy és akkor ők ott meg lettek győzve. Na, és hogy az egész ugye vele indul, ő egy ketrecharcos figura, aki katona volt, és hogy megsérül, és akkor az ő történetét mutatja be a film, hogy akkor hogyan talált rá erre, hogy a regenerációt hogyan segíti a teljes értékű növényt, és akkor mi kollégák vagyunk, mert mióta három gyerekes apuka lettem, egész sokat verekedtem, úgyhogy így összebarátkozunk, és azt a táblát tartjuk, hogy teljes értékű növényi táplálkozás mindenkinek. Tehát, hogy ez elvileg előbb-utóbb be fog jönni Magyarországra is ez a film, és nagyon-nagyon várom, mert tényleg jó, majd nézzétek meg. De nem azt mondom, hogy nem lehet egyáltalán húst tenni, csak tényleg, tehát hogy ha aki nem eszik húst egyáltalán, annak sem lesz semmi baja. Ha okosan csinálja, hogyha csak oreokekszet eszik, akkor az buta dolog, ne tegyétek. Jó, és akkor tulajdonképpen összefoglalva igazából azt mondhatnánk, hogy iszonyatosan tudatosnak kell lennetek nektek, sőt mindenkinek ebben az országban, hogyha az egészségéről gondolkozik. Mert tulajdonképpen az életünknek van három fő szereplője. Ugye ez egyik az, és hogy egyáltalán nem mindegy, hogy ők mit gondolnak az egészségünkről, meg hogy mi az érdekük. Ugye van az állam ebben a játékban. Az államnak igazából az az érdeke, hogy amíg ti dolgoztok, iszonyatosan egészségesek legyetek. Szinte soha ne menjetek kórházba. Ugye? Tehát az államnak ez a gazdasági érdeke. Ha nyugdíjba mentek, akkor mi az államnak a legjobb? Ha minél hamarabb, hello, ugye? Tehát, hogy tulajdonképpen az államnak igazából az a célja, ha pusztán gazdasági szempontokat nézem, hogy amíg éltek nagyon, vagy amíg dolgoztok, nagyon egészségesek vagytok, és amikor nyugdíjba mentek, akkor minél hamarabb távoztok. Aztán ott van a piac, akinek igazából tök mindegy, hogy milyen az egészségetek, nem érdekli, az a lényeg, hogy minél többet fogyasszatok. Ugye? És hogy igazából semmi más nem érdekli, hogy minél többet és többet és többet vegyetek meg. És ez azért nagyon fontos, mert igazából az információ, ami eljut hozzátok, az alapvetően a piac határozza meg. És hogy erre egy nagyon jó példa például a fehér hús. Ugye most így megkérdeztettem volna tőletek, hogy szerintetek melyik hús az egészségesebb, a vörös vagy a fehér, és akkor nyilván a fehér, mert hát a csirke az. De hogyha ha megnézitek, akkor a csirkének a koleszterin tartalma, az durvább, mint az izének, a marhahúsnak. És ugye a szív- és érrendszeri betegség szempontjából a koleszterin azért ez nem egy elhanyagolt dolog. Vagy itt van a tojás. Tehát, hogy az, amit így gondolunk a kajáról, azért az eléggé biasos, hogy úgy mondjam. Vagy például, ugye, hogy hány százaléka jön zsírból a kalóriának, és akkor itt van a jó kis cheese cream, aminek a 90%, vagy a 70%-a a sajtoknak. És mi mindig azt gondoljuk, hogy a sajt az nagyon egészséges dolog, de egyébként annyira nem az. Nyilván nehéz lerakni, mert amikor ugye megemésztjük a sajtot, akkor ott ugye a kazénből kazomorfin keletkezik, ami egy ilyen morfin-like vegyület, tehát hogy az ember azt szereti, de az egészségünknek nem tesz jót. És akkor itt van egy ilyen nagyon jó kis dolog, ez tegnap jött ki az Indexen, hogy a sajtgyártás majdnem olyan szörnyű a Földnek, mint a húsipar. És akkor sok ember etikai megfontolásból lesz vegetáriánus, csak hogy
semmi értelme, mert a sajt az ugyanolyan rossz, csak egyelőre jobb a sajtója. És igazából ez iszonyatosan fontos, hogy menjetek utána a híreknek, mert különben nem fogjátok tudni, hogy mi a helyzet. És hogy ez az etikai megfontolás, ez ugye nagyon sokáig azt jelentette, vagy legalábbis Magyarországon mindig azt jelenti, hogy azért etikai, hogy jaj, már szegény, kisboci, meg nagyboci, meg kecske, meg nem tudom, de hogy igazából az etikai megfontolás az manapság sokkal inkább az, hogy a globális felmelegedés, és érte az egyik leginkább, a legjobban okolható dolog, az az állattartás és a húsfogyasztásunk. Tehát, hogy amikor az ember azt mondja, hogy ő etikai alapon nem lesz, nem eszik több húst, az sokkal inkább most már ilyen globális felmelegedés, vagy globális fenntartatósági döntés, mint sem a szegény boci. Nyilván az sem elhanyagolható. Tehát, hogy én viszonylag régóta nem eszem húst, de néha, amikor úgy alakul, de hogy én azért kezdtem el, mert hogy van három lányom, és tökre szeretném, hogyha mondjuk amikor ők ilyen 30 évesek lesznek, akkor még, nem tudom, vannak méhek, akik így beporozzák a növényeket, meg ilyenek. Tehát, hogy érdemes hosszú távon is gondolkozni. Na, és akkor ugye van egy harmadik, ugye megnéztük, hogy az államnak az a lényeg, hogy amíg dolgozol egészséges vagy, aztán hello, aztán van a piac, akinek tök mindegy, meddig élsz, meg tök mindegy, milyen egészséges vagy, csak fogyasz, és akkor ott vagy te, akinek nagyon fontos, hogy a lehető legtovább élj, és hogy a lehető legtovább legyél egészséges. És ezért érzi mindenki úgy, hogy szembeszélben pisil tulajdonképpen, mert hogy próbálsz egészséges lenni, de hogy egyfolytában jönnek az egymásnak ellentmondó információk, és így nehéz. Ugye, ami fontos, hogy érdemes úgy gondolkozni erről az egészről, szóval tudatosan, hogy tudatosítsátok azt, hogy amit tesztek, az befolyásolja az egészségetek. Nincsen semleges dolog. Tehát, hogy olyan az egészségetek, mint hogyha egy zálogba adnátok. Általában ugye az egészséget meg az időt nem értékeljük, amikor van, aztán amikor nincsen, akkor próbáljuk visszavásárolni. Csak hogy olyan, mint a zaci, vagy mint a hitelkártya. Tehát, hogy amikor így beadod az egészségedet, akkor mindig sokkal drágább visszavenni. Tehát, hogy amikor így mint csak gyors étterembe eszel, mert most majd most tanulni kell, meg most nehéz a projekt, amikor megbetegszel, és szeretnéd kivenni a zálogból az egészséged, akkor ez már sokkal-sokkal több idő, meg sokkal-sokkal több pénz, mint amennyit kaptál érte, amikor beraktad. Ugye a második dolog, hogy kezdjetek el utána, ne higgyetek nekem se, tényleg, tehát nem az a cél, hanem az, hogy nézzétek utána, írjátok be, hogy whole food plant-based, írjátok be, hogy paleo, írjátok be ezeket, hogy keto, nézzétek meg a PubMed-en, nézzétek meg, hogy milyen kutatások vannak, hány embert vizsgáltak, mi a metodológia, nézzétek meg, hogy a nagy amerikai orvostársaságok mit ajánlanak. Ezek nagyon-nagyon fontos dolgok, és de az jutott eszembe, hogy például most nyáron volt ugye az Európai Kardiológiai Társaságnak a kongresszus, és az egyik ilyen legnagyobb hír ezzel a kutatással kapcsolatban volt, hogy a szénhidrát fogyasztás akár alacsony volt, akár magas volt a szénhidrát fogyasztás, igazából nagyon nem tett jót a hosszú távú túlélésnek, főleg akkor, hogyha nem vették figyelembe, hogy milyen a forrás. Tehát, hogy ezt ne felejtsük el, hogy tulajdonképpen a gumimaci és szénhidrát, és az alma is szénhidrát, és egyáltalán nem minden, mert nagyon sokszor a kutatások ezzel trükköznek, hogy azt mondják, hogy szénhidrát versus, mit tudom én, sajt meg tej, csak hogy nem tesznek különbséget, hogy valaki Oreo kekszen él, mint szénhidrát, vagy pedig teljes értékű növényi táplálkozást folytat, mert hogy mind a kettő szénhidrát, csak egyáltalán nem mindegy, hogy milyen. És egyébként meg azt lehet látni, hogy nem tesz jót a hosszú távú mortalitás, tehát hogy a hosszú távú mortalitás növeli az állati eredetű fehérje. Ez mondjuk Norbinak egy rossz hír. És akkor, bár egy valószínűleg nem olvasta. Na mindegy, és akkor a harmadik dolog, ami még nagyon-nagyon-nagyon fontos, hogy kezdjetek el stratégiailag gondolkodni a saját egészségetekről. Nyilván, mert hogy az ember a saját életének a legnagyobb ura, aztán, hogy körülöttünk mi történik, az már nem rajtunk múlik. És az első legfontosabb, hogy gondolkozzatok ugyanúgy, mint a Harvard. Ugye a Harvardi modellnek volt négy pillér, most az a Márki féle modell, ez a ti életetekről szól. Az első pillér az ti magatok vagytok. Tehát, hogy megtesztek-e mindent az egészségetekért. Tehát, hogy prioritás nálatok az egészségetek. Amikor hoztok egy döntést, akkor mérlegelitek azt, hogy amit csináltok, az egészségese vagy nem. Foglalkoztok-e azzal, hogy mi az, ami egészséges, mi az, ami nem. És orvostalgatóként, egészségügyi dolgozóként ez iszonyatosan fontos, mert rengeteg olyan kutatás van, ami azt mondja, hogy azok az orvosok, akik egészségesek, és elmennek futni, meg foglalkoznak a táplálkozással, azok sokkal szívesebben adnak, és mernek tanácsot adni a betegeknek. És hogyha mi nem adunk nekik tanácsot, akkor fel fognak menni a netre, és megtalálják azt, hogy melyik a legjobb fehérje a díványon. Tehát, hogy nagy a felelősségünk.
ugye tietek is. Ugye a másik az az, hogy a második pillér az életetekben az a kis közösségetek, a családotok. Tehát, hogy tesztek-e valamit a családotok egészségért, hogy könnyűen nálatok egészséges döntést hozni. Tehát, hogy mi megpróbáljuk azt, hogy otthon reggel ilyen zappelyet csinálunk, és akkor azt megfőzöm, kicsit korábban felkelek, és nem tudom én, ilyen seven days croissant teszek a gyereknek a kis táskájába. Tehát, hogy könnyűen állatok otthon egészséges döntést hozni. Mert hogyha könnyű, akkor egészséges lesz a családod, ha meg nem könnyű, akkor meg nem. Beszélsz-e a szüleidnek, beszélsz a barátaidnak arról, hogy mi az egészséges, mi az a nem. Ugye a harmadik ez a szomszéd egészsége, vagy a kis közösség egészsége. Tehát, hogy például, nem tudom, elégeted-e az avart a kertben? Ez én ott Nagymaroson lakom, ott ez tényleg isú, hogy így ősszel az emberek elkezdenek füstölni, és rengeteg karcinogén kerül a levegőbe, aminek én nem örülök, mert tudom, hogy nyilván nagyon szép, de hogy nem fogunk olyan sokáig élni. Tehát, hogy nagyon fontos, hogyha mindannyian úgy gondolkoznánk az egészségről, hogy olyan dolgokat csinálunk, amivel nem ártunk a másiknak, akkor elég hamar lehetne csökkenteni ezt az orvoshiányt. És akkor az utolsó, ez pedig ez a klasszikus, hogy próbáljunk meg minél kisebb ökológiai lábnyommal létezni, mert mi vagyunk az utolsó olyan generáció, aki tudunk mit tenni a globális felmelegedés ellen. Köszönöm szépen a figyelmeteket!